tudom. Egyelőre amúgy jók vagyunk, tehát csak így tökre jó lenne abból is használni valamit. Hogyha jó, persze. Majdnem ide másoltad be a bevásárló listán? Hát, valószínűleg nem sokra mentél volna vele. Meg mi se. Szóval ezt a feltölti 4-re azt mire érted? Tehát, hogy itt az Ultimate, tehát ezt a sárga csíkot itt mellett, a fejemnél, abból 3 van. Tehát az akkor upgrade és 4 lesz belőle, vagy mi? Na, jönnek a pókok. Ajka, nyugodtan, jöhetnek a hátsó ülések nyugodtan. Jaj, de... Innen gyalog megyünk, azt mondja a videójáték. Jaj, nem ezt akartam nyomni, hanem a tüzet nekik. Shit. Az mondjuk csalás, amit előadtam, mondjuk az csalás. Szia, Gigás! Jaj, nem! Shit. A max, és érdemes kipróbálni, ha elnyomod max szinten, akkor milyen mobot kinyír könnyű. De hogy tud 5 lenni? Tehát nekem 3 van. Várja, mert megfullad. Engedj már ki, nem meg. Arra jó, hogy gyorsan feltölti az Out of Darkness-t, amit meg elég nagyot üt. Benyomod a kört és a Basic Attack-az, majd ha feltölt, elnyomod hosszan a négyzettel. Ja, de az csak a izénél. Az Odinnál. Ja. Amúgy bejöttünk ide tök feleslegesen. Mert ugye itt dodge, neki is ilyen és akkor ugye itt Mega Flare, Odinnál meg akkor az a töltődős történet. Világos. Hát nem is tudom. Átváltsunk-e? Szia Kuncsú, hello. Elég jó így amúgy a buildünk, csak NG Plus-ban a legjobb képesség. Mármint a izé? Az Odinnak a cucca? Meg kell ölnünk egy gömböcet megint. Terminus Maximus. Looks like we've woken something up. Only one thing for it.
Bika 3 év. Köszönöm szépen a supportot, te súlyemelők legnagyobb bika. Láttam ám a videót, te ki vagy pattintva, mint férfi jellem. Az igen, nagyon keménybe vagy, grat hozzá. Le a kalappal. És cső. Ez bánt engem. Nem szégyelled magad? Köszi szépen, pörögjenek a hype-ok közben. It's over. It's over. Alakulgat a dolog. Érted, tizé. Emelget ilyen 100 kilókat a csávó, azt mondja, Sweet dreams. Piff. Szétesett. Dezintegrálva. Jó. Oké. 165 kérlek. Nagyon jó, majd hogyha szekrényeket kell cipelni, akkor majd strong rule-nak szólunk. És ilyen félvárra felkapja, érted, majd így a szekrényt, az ennyi. Mi újság amúgy, hogy vagy? Na lássuk csak. Elviekben és gyakorlatban is egyetlen egy darab maradt hátra. Ő itt az. Ő itt az, a pandemónium. Ő konkrétan a pandémia alatt alakult ki. Nem, ezzel ne vicceljünk. Az még nem megy fej fölé, csak 52 kiló megy. Hát nagyon jó, az is úgy indul a dolog. Király vagy. Hogy hívják? Pandemónium. Csokit vagy csalok? Jó. Látom, hova kell menni. Lehet, hogy ha már mielőtt oda megyünk, most feltankolunk, mert ő SS. Én fej fölé tudod, hány kilót tudok felemelni? Éppen, hogy a kontroller megvan. Hát le is izzadt a hónamája benne amúgy. Egyébként köszönöm, hogy kicsit most összeszedett... mi? Összeszedtem valami torokfájos nyavaját. Jaj, hát jobbulást. Tényleg meg lesz a dulva PC? Ajaj. Akkor a Jézuska PC-t akar hozni? Jól értem? Ez a Jézuska nagyon aranyosnak tűnik én nekem. Na, azt mondja, hogy megyünk. Az utolsó. Kérlek szépen titeket. Itt van. Ha akar, ha nem, azt fog. Világos. nem nagyon van választás, kedves Jézuska. Ready, go? Erre mondtuk annak idején még, hogy gazdag a Jézuska. Na jó, itt ilyen hordalakókkal nem foglalkozok. Mégis csak messze kell menni. Hagyján. Jó, tovább egyenesen. Gondolom, hogy jó lesz az. Nem tudom, nem annyira követem, hogy milyenek a Radeon kártyák, de biztos klassz lesz. Na, itt én leszállnék nagy tisztelettel, és akkor erre föl megyünk. Jó, hogy az a proci, a még jobb.
Csak fél szemmel láttam, bocsánat, de igen, látni 7800 X3, de az proci valóban. Nem röhög, együtt érez. Na, félig a játékban vagyok, most hatalmas rakásra kell felkészülni. Hogy ki fog megrakni kit, az nem egészen egyértelmű. De itt van ő, a testnevelés órák szorgos látogatója. S rangja van. Ezt vágom a 3D-s procikat a izéből. Oh look, it's the king of the castle. A teleportálós nénikéde. Mindenki teleportál, komolyan. Hát ezt levettem már kassal. Nem esett jól. Ezt ne csináljuk még egyszer, jó? Harcoljuk igazából. Na. Jaj, nem jól vagyok, shit! Nem jó. Jaj, nem jó. Anyád. Ez egy vadállat. Hátrafelé menjünk, könyörgöm. Jó Isten. Mindjárt megvan a stagger. Ott is van. És még mindig van egy negyed, ötöd, mit tudom még mennyi HP-ja. 65 000 damage. Na, ezt ne csináld, Léci, ez nem nekem ez nem tetszik, jó? Ne. Ez mekkora egy paraszt move már tőle? Hova mész? Ó, ez pont nem találok el semmit, mert az semmibe van. Na jó. Ez volt az igazi szemétség. Cheat. Fixen csal. Ez csalt, de hülye. Bef. Csak megdögölődött. Stained loincloth. Your reign is at an end. Bíró úr, vannak kérdéseim. Tehát azon kívül, hogy megdögölődött a szemétláda, ez nagyon jó. De honnan lesz nekünk olyan cucc, ami még hiányzik a crafthoz?
Mert megvan minden. Még egyszer meg kell ölni valamit? Vagy meg lehet egyáltalán még egyszer ölni? Vagy hogy működik ez? Elvileg az összes huntot megcsináltuk. Azt hittem, erre legalább egy trófeát ad a játék. Haló? Nektár, mondjál már valamit, hát te vagy itt a helyi hülye. Chat? Segítséget kérek, telefonos és közönség segítséget. Hát megvan az összes. Mellékülik után megnyílik még egy-két hunt. It's a dangerous world out there. Best stock up while you can. Coin purse weighing you down. You'll not find a better price than that. You're rubbing me blind, you know. You'll not find a better price than that. Is that all? De ez mekkora egy izé... So what do I owe the honor? Köszi Ajka amúgy. Az info. What do you want? Itt ezért csinálom ezt az egészet, ezért a hülye kardért, és egy Darksteel hiányzik. Hogyan rohadna rád a mennyezette. Anything else? First the skies. What next? The advent of... Mennyi időnk van még? Hát nem sok. De most annyi mellékküldit adott, azt se tudom, hol kezdjem. Kezdjük itt. The garrison is threatening to pull their sentries from the market. Ugye itt a Dahmernak a storyline-ja. A játék kimaxolása cél. Hát most már, ha eddig amúgy megcsináltam minden mellékküldetést, meg minden vadászatot, és igazából a storyból nagyon a legvégén vagyunk, tehát körülbelül egy fő küldetés van hátra, meg az epilóg. Mindenki megvan, Geri, mindenki. És most így a játék bedobott ugye minden kis zöld felkeltőjel mellék küldi. Tehát így eddig nem volt már semmink a stream legelején, és most, hogy mennénk tovább, ugye mielőtt mennénk ide a főküldetés befejezésére, dobott be így, nem tudom, ez mennyi most összesen, de ilyen 15 mellékküldetést egyszerre. Tehát nem az, hogy adagolva, hogy így mit tudom én, hanem eljutottunk eddig a pontig a játékba, és akkor azt mondja, hogy nesze neked hülye gyerek, és bedobott egyszer 15-öt. És egy kicsit ilyen... nem tudom, furán van. Ez a része nem annyira tetszik a játéknak, hogy ilyen... kicsit ilyen furán van ez a balansz így kitalálva, vagy hogy mondjam. Na mindegy. Beszéljünk Isabella. Do you have a moment, Clive? What is it? It's the Duke, unsurprisingly. His Eminence has assumed full control of the garrison and put every able-bodied man to work on the fortifications. The town was left all but unguarded, so for... van egy Prince of Death is, nála van a másik Darksteel. Mindenkit megöltünk jelenleg, aki a Hunt boardon elérhető, Geri. Mindenkit. To form a citizens' watch to fill the void. And though my dear boys have been characteristically willing to assist him in this, ha az they azonban want nem for tudom. bodies. So I was wondering,
If you would lend them your strength, that the people of Northreach might sleep easier, if only for a few nights. Of course. Whatever you need. Thank you, Clive. What would I do without you? Hát ez Philippe az... told me he had men stationed at... Where can I find the mistress of this establishment? Here, my lady. To whom do I have the pleasure of speaking? My name is Sabine, and it is my displeasure to be the daughter of the Duke of Oriflamme, who I understand is causing you and your town no small amount of trouble. Ugye I itt wish a to helyi speak to you about what might be done. nemes csávó Very well. játsza az agyát, Let us speak. és abból I vannak trust you'll forgive me, összetűzések. Clive. Absolutely. Our conversation can wait. Please. És ez meg a lány annak a nemesnek, ha jól As you értem. know, my father is a most overbearing and supercilious man, and I join you in objecting to his every action. Indeed, I owe you my thanks for continuing to argue against his reckless plans. Yet I fear he is not one to be swayed by reason. No. He must be made to face the consequences of his actions. And who would make him do this? I would. Myself and several other like-minded individuals. Were you to join us, we would surely have the strength to drive him from Northreach for good. Does that not seem a trifle... drastic? Drastic action is precisely what is called for. Unless you are content to see your people downtrodden and dispossessed. My father would have it that citizens exist only to serve the Empire. That they should be forced to make every Micsoda sacrifice to ensure her meggyőződése van revival. az öregnek, nem? But he is wrong. It is not the people who must serve the Empire, but the Empire who must serve her people. Oké. He's always been like this. Scornful of the opinions of anyone he judged beneath him. But he cannot be allowed to ride roughshod over the common folk any longer. We must fight him by all possible means. Fight him? No. My purpose is to quell the tension in Northreach, not to stoke it. Respectfully, my lady. Our only chance of saving this town depends upon every one of us uniting against our common enemy. Your father and his followers included. While I understand your frustrations, I cling to the hope that he may yet be won round. False hope, Hoppá. I assure you. But I see that your mind is made up. I shall bother you no longer. If you will extend me the same courtesy, I bid you good day. Beléd is jó napot. She certainly has spirit. Az Indeed. biztos. But unfortunately for us, that spirit is only likely to harden the Duke's resolve, which may be enough to seal the fate of this town. Not that she cares. This is all about her and her father. Families. I'm sorry, Család. where were we? Ah, yes. I was about to tell you of Philippe's plans for the town watch. But Igen. perhaps it's better that you heard them from him. I believe he's in the market, if you'd be so kind as to seek him out. Már Right megyek away. is. It's just a pity I cannot join you. Hát ez tényleg gond. I'd like to see the two of Vagy you in kár. action together. Szeretné, ha akcióban látna kettőnket. Hát meg akciózunk Isabel Na. Szia, kutyus! After it! Hami! Úgy. Legalább neked van vacsora. Na, ez volt a kutya vacsorája, ugye? Your town needs you. A városnak szüksége van rád. Saw the captain just now. Azt mondja, hogy itt van kint elvileg a piacon a csávó. Philippe. The Duke might have soldiers at his beck and call. Ott van Philippe massza. És itt vele is beszél a csaj. Nagyon jó. Mindenkivel. I beseech you. If you were a Ez true kavarja a son of szalámit ez a Northreach, you lány, must nem? fight to defend your home. That's exactly what I am doing, milady. Or trying to, at least. The land is crawling with fiends, and someone has to keep watch. Even when our true enemy is hiding in the garrison? Fine. You're not the only Bocsánat. able-bodied man in Northreach. Hosszú nap. Thank you so much for your help.
Hú, de ismerek. Találkoztunk már sokan ilyen karakterrel, ugye? Kösz a segítséget. Like father, like daughter, eh? She made an uninvited appearance at the Vale earlier, hoping to convince the Dame to join her in fermenting rebellion. Vagy urak, úgy lehet még ismerős, hogy kösz a semmit. I bet that went well. Her ladyship seems to have a way with people. Anyway, what brings you here? Our mutual friend thought you might welcome some help. Oh, she did she? Right, as always. Nyugi. In fact, you're just the man. We've had some reports, you see. Sightings of, you know what. Tudom mi. Seems that way. We haven't been able to confirm anything yet, but Igen. if you're willing, you could go and see what's what. Right. Igen, megyek megnézni. Greagor's Weep. One of the sightings places them somewhere on its shores. I'm on my way. Na, már úton is vagyok. Szevasz Filippe. Köszi, megyek. Segítek, már megint jönnek a gonoszok. Én vagyok az egyetlen itt mint férfi, aki vissza tudja verni a gonoszt. Hívom is a csokobómat. Come on. It's a go, Mario. Ott vannak. Úristen, de gonoszok. Ide látni. Érezni is. Szálljunk is le. Slay the enemies. Úristen. Igazak voltak a jelentések. Itt vannak. Gyűjjetek körém hát. Azt nem azogom. Bocsi. Valamelyik healeli? Aha, ja. Ennyi. Mondjuk nem ismerem ezeket a dolgokat, hogy nem mondja meg valaki, hogy mi baj az, valami túladagolás miatt lehet. Nem. Vannak ilyen típusok. Call that a test, Ultima? Clive, it's me. Ja, túlgondolás. A túladagolás is jó. I am. But it seems the reports were true. De nem túlgondolás. Lehet, hogy inkább a túladagolás az igazi. Well, that's something, I suppose. Friday. But what were they doing south of town? They all came from the north last time. We might be able to fend off an attack from one side or the other, but from both? You have eyes in the north. Some. I should probably go and have a look, though, just to be sure. You head back to Northridge. I want you there just in igen, case vissza war Northridge-be. breaks out while I'm away. Aj, bocsánat. What do you mean? Her ladyship's been busy working her magic on the townspeople. Ott is volt áramszünet. Ó, mamma mia. She'll have her marching on the barracks if we're not careful. What? Igen, az lesz, amit Strong Crew ír, az a helyes megfejtés általában. A játszmázás. Be careful out there, all right? Don't worry, I'm not like you. One sniff of those things and I'm running back to town screaming. Jó. Na, mi történik hát? Apa és lánya egymás ellen feszül. The
people of Northreach have given enough, and only a fool would ask for more. Listen to me, Sabine. Where would our people be without their country, hmm? The Empire is their sword and their shield. It is she that ensures they can live without fear. And now she teeters on the brink. Without their sword, how will the people fight? Without their shield, how will they protect their kin? Can the unarmed stand against the advancing hordes? No. But there is yet hope. A new shield, a new sword. A new empire. We can rebuild Sanbreque, just as Great Griga wills it. Perhaps we could, Father. But we don't want to. Not if it is built on the broken backs of the people. Please, let us not quarrel in the street. You must see that no good will come of this. Our fight is not with each other, but with the threat that draws ever closer to our gates. A threat that your sword has yet to rid us of, Your Eminence. Egy kellemes karakter ez az Isabella. Mit gondoltok? You may have filled my daughter's head with your heresy, but I will not be corrupted. Corrupted? Your daughter's opinions are her own, as you would know if you had ever deigned to listen to her. At least I hope they are your opinions, and not posturing born of a family feud. Northreach deserves better than that. Northreach deserves better than you, Carla. Yes, I know who you are. The slut of Twinside who bedded a Brandit. Jealous, are you? Nice that a woman might choose a bearer over a pious man of Griga. Clive! I met a swarm of thralls coming south from Oriflamme. Hundreds of them. Too many to count. Oh, fuck. No. Work on the fortifications has scarcely begun. We will retreat to Caernarvon and there make our stand. Did you hear me? That was an order. Valaki üsse már ki. While this is but a heartfelt plea, let us make our stand here and protect our homes. Protect those that we love. Together, for Northreach! You heard the dame? What are we waiting for? Pikemen to the gates. Archers to the roofs. Quickly, come on! Na mi van, vénember? But she is but a common... Valaki csapja már ki. And we'd follow her to the gates of hell. Alázva. Alázva. Igen. The men have their orders, and they look like following them. I got them spaced out at regular intervals. Whichever direction the thralls strike from, there'll be someone there to meet them. Thank you, Philippe. Nagyon jó. Rest assured the people will play their part. The herbalist has donated her stock of medicines to me. Should any of your men be injured, A take them to the herbalista, Vale. érted? We'll see to them there. Thank you, milady. I will. I'll play my part too. You still want for numbers. Unlike the enemy. I only hope I can go some way to evening the odds. Philippe, can I leave the south in your hands? I doubt the thralls by the lake were the last of their number. Of course. I'll lead a party down that way so we don't get taken by surprise. What about Okay. you? I'll make my way up the road to Oriflamme. I fought a few of these things. And while I can't promise to hold them all back, I should be able to thin the herd. All right. But take care. Nagyon vigyázunk egymásra, magunkra, mindenki. Visszatérünk még, madám. Mondjuk már nem lehet semmi, ezt hamarabb kellett volna
a vonzalmadat kimutatnod én felém. Mondjuk kimutatta. De hát a mi szívünk zsillé. Sajnos, nem sajnos. Azt hiszem jobban jártunk. No! Megyünk gyorsan a Oriflame-es útra kell menni. És az érkező ellenséget fel kell tartani. Hát mondjuk igazán maradhatott volna a feszültségekkel pumpáló muzsika, de kellemes ez a zongora szólam is. Jövök! Gyertek, harcoljuk! Jönnek! Jönnek hívásomra! Ez. Megvárjuk a másik csapatot is. Összehúzzuk őket. Hello fiúk, hello fiúk. Mindenki itt van? Mehet. A rohadt nénik élet. Erről nem volt szó. Nyomtam! Ó, Istenem! Beledodzsoltam konkrétan a támadásába a fiatal embernek. Enemy Schlein. Dying. That looks to be the last of them. I wonder how the others fared. Better hurry back to town. Come on, Toggle. Na lássuk. Na, összegyűltek a vezetők. Clive, it's good to see you. And you. The road to Oriflamme is clear. How did you and your men fare? Well, we ended up fighting for our lives down by the lake. Took a few nicks, but nothing the girls of the Vale can't put right. Glad to hear it. Sikerrel jártak ők is. Well, it seems we've survived. For the time being, at least. I thank you both for answering the call. Máskor is hívhatsz telefonon nyugodtan. And I was wrong. About everything. Hoppa. I had thought that the only way to unite the people was under the banner of Empire. Hoppa. That without a strong hand to guide them, they would drift apart. To be borne hither and yon by the eddying currents of fate. But you brought them together. Not by force, nor by the exercise of goddess-given authority, but by simply being one of them. By knowing what they feel, because you feel it yourself.
Our purpose was ever the same, Your Eminence. You were merely distracted by a loftier vision of empire and glory, while our eyes beheld matters closer to home. You have the right of it again. As did you, Sabine. His radiance said it himself. Ez látszó, hogy beismerte, hogy tévedett. is naught without her citizens. Attól még egy pöcs. I forgot that. De beismerte, hogy tévedett. And I am sorry. I'm sorry too, Father. Na, mindenki sajnálja, I should nagyon never jó. have taken things so far. Én nem sajnálom, csak I only mondom. wanted you to understand how the people felt. How I felt. But my anger got the better of me. Do not blame yourself, my dear. This was my doing. I should have listened to you. To all of you. Your Eminence, Your Ladyship, I do not doubt that you came here with the best of intentions. But I believe the same could be said of us all. We all want safety, security, prosperity. Not just for Northreach, but for the entire realm. And we may yet achieve it. If only we work together. Így van. Will you join us Együtt in bármi this? sikerülhet. Yes. Hogy bólogat. Thank you, Your Eminence. Ez a Now kalap that amúgy that is az... settled, I must go and see to the wounded. The Vale's doors are always open to any soldier in need of relief. And today there are more than ever before. Nagyon jó. És ezzel... végre közös nevezőre jutottak itt a Madame helyiek. Isabel is a rare soul indeed. 10 perce levázta, de most már egy ritka lélek. In these dark times, I see that it is not men like me who should lead the realm, but women like her. You're right. If only I'd listened to her when I had the chance. Forgive me for saying so, milady, but you still do. The dame said it herself. We can turn things around. We just have to work together. And that goes for you, too. You're one of us now. One of you. Well said, Captain. Let this be a new beginning. Not only for Sanbreque, Ez mindenkinek egy új kezdet. Ez az. Csodálatos. Since there's nothing more to be done here, I should see if Isabel needs any help moving the wounded. Hát... megyünk megnézni, hogy kell-e segíteni Isabelt pakolni. Mármint Isabelnek kell-e segíteni pakolni. Mi az, hogy nem... Mi? Mi? Just a little further. This the last one? Hello, kis kezedet csókolom. How goes the treatment of the wounded? I'll be happy to man one end of a stretcher if it would help. You've helped quite enough for one day, Clive. Don't mention it. Oh, but I must. After all you've done for this town, it is the very least you deserve. Tell me, if Northreach had fallen, what would you have done? A woman of your means could find a home anywhere in the realm, but I sense you would rather have died here. It's a long story. For you, madame, I have all the time in the world. Azért ilyeneket nem mondjunk, haló. Jill meghallja. Very well. Long ago, I had a life in the Crystalline Dominion. I was Carla then, courtesan to the nobility. So sought after was I that it was only they who could afford my time. Alas, those halcyon days were not to last. For naive as I was, I fell in love with a bearer. He was my master's guard, the gentlest man I have ever known. After they discovered us together, he was whipped bloody and forbidden from ever looking at me again. And so we fled. Not that we had anywhere to flee to. We wandered, aimless and starving,
half dreading, half praying that the next day would be our last. Until we found ourselves here, in Northreach. Uh-huh. It was the Veil that took us in, that fed us, clothed us, and healed our hurts. Those that could be healed, at least. My love was already too far gone. He passed away. He did. Not long after we arrived. Ó, nem sokkal azután, hogy megérkeztek ide. But at least we were able A to share a Berer few moments szerelme of az peace before the end. meghalt. It was the greatest gift I have ever received. But the generosity of this town and her people did not end there. The men and women of the Vale supported me through my grief, shared in it, though I was still a stranger to them. They treated me like a sister. Hát And otthonra so lehet I itt. swore that I would always do the same. That I would return the kindness that Northreach showed me. That I would repay my debt to the Vale. Thank you, Isabel, for sharing this with me. You're a lot like him, you know. Perhaps that is why I have such a soft spot for you. Jaj, nem mondj Never ilyeneket. stop fighting, Clive. Nem mondj ilyeneket, hogy ott And van I shan't Jill. either. I know that it will not be easy to keep Northreach together. But our efforts will be rewarded. Just look at us now. The people, the soldiers, even the Duke of Oriflamme and his daughter, all united in defense of this town that we have come to call our home. And what of you? Velem? Can we count on your support too? Ó, hát... Always. Persze. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Nagyon jó. Under New Management 2. Hoppá! Orákulumot kaptunk, meg valami... Ja, megkaptuk a signboardot a szobába. De nekem ne orákulumot adjál! Jó, az is kell, de na jó, mindegy. Jó. Oké, egy mellékküldetés a 23.664 darabból kész. Vissza. Most némileg küzdök az agyalásban, hogy mit is csináljunk. Folytassuk-e még egy kicsit itt a extrábra nyúlva itt, hogy időben egy kicsit mellékküldetésekkel még kitöltjük itt a ma estét, hogy a következő alkalommal már kevesebbet kelljen farmingolni. De ettől függetlenül megvan ez is. Nagyon jó. Jézus, mennyi mellékküldetés, én megküldök, komolyan. Jó, legyen az a taktics, hogy most eddig mindig azt csináltuk, hogy először azt csináltuk meg, ami a Hideaway-be van, és kifelé jöttünk, most fordítsuk meg. Nézzük meg, hogy itt Mizu. Mert hogy több van most a Hideaway-be, mint odakint. És akkor megcsináljuk mondjuk ma azokat, amik kint vannak a küldetések közül. És akkor majd meglátjuk, hogy mennyi időnk marad meg, hogy... No! Azt mondja, hogy... Lubor, vagyad Mizu. Here to help me pack. Thanks, but I'll be traveling light. I'm almost finished already, most in fact. újabb izénk going to go through with this then? Hunt. I Na am. majd azt jól megnézem. But before I go, there is one small issue I'd like your assistance with. Well, two, in Jó, fact. mielőtt megy két dologgal. Ugye itt őróla kiderült, hogy garázsolni tud, fogalmazzunk így, és el kell hagynia, vagy elhagyja ezt a helyet, mert nem látják szívesen, mint mágiát használóként. But I can't take them with me either. I can think of only one place where they are certain to be safe and provided for and loved. The Hideaway.
Of course. The children would be more than welcome. Thank you, Clive. Magunkhoz vesszük a gyerkőcöket. Lubor, are you still here? Na, mi történik? You look pale. There's been a flood in the Velcroy, a damn big one. Oh. The League of Outlaws encampment was completely submerged in ether. What? Every last one of the bastards has turned. And they're headed this way. Bandits are one thing, but Akashic bandits are quite another. The town guard won't stand a chance against them. We need to evacuate. There's no time to lose. Further, gather the men. The Akashic may strike at any moment. We must make ready to cover the townspeople's escape. Well, what are you waiting for? Yes, my lord. Ajaj. Clive, change of plan. Igen? The children stay with me for now. I need you to find Conrad and Natalie. Tell them to prepare for a full and immediate evacuation. Understood. I'll do what I can to convince everyone else. Wish me luck. Oké. Jó, nagyon jó. Hát itt drámai lett a helyzet nagyon gyorsan. Jönnek az akasikok. Hello, Conrad. Na most az van, hogy van egy kis gond odakint. Jönnek a lemingek. What do you want, Lord? To pass on an important message. There's been an ether flood out in the Velcroy. The camp where the so-called League of Outlaws were gathering has been swallowed. They're no longer just bandits. They're Akashic now, and they could be here at any moment. You need to begin preparing for a full-scale evacuation right away. Oh, do we? And who was it who gave you this disturbing news, might I ask? Lubor, perhaps? The man spreading the same poison out in the square as we speak. You may believe his lies, my lord, but we know better. But why would he lie about something like this? Some twisted attempt at revenge, perhaps. If he had not been unmasked, he may well have been elected our leader. A great honor for one of his kind. One he might well feel aggrieved at having been denied. Lord Underhill, forgive me, but it has become all too evident where your sympathies lie. Lubor cannot be trusted, and You may not trust me. If there is any chance that this is true. Jó, hülye emberektől mindig fel tudja az ember magát idegesíteni, nem? Gyárilag ilyen hülye, vagy tanulta, igen. Jó kérdés. It's no use. You're going to listen to me. Okay. We'll just have to do what we can without them. I should speak to Lord Ferda. Lord Ferdével kell beszélni. What's Lubor raving about now? Ferda. Lord Ferda. Sid, what's wrong? I went to warn Conrad and Natalie about the Akashic, but nem they've hallgattak convinced ránk. themselves that nothing Lubor says can be trusted. The bloody fools. Which means the town guard can't be counted on for support. But I can. If there's anything I can do to help you defend Dalamil, you only have to ask. I appreciate it. Sid! Ferda! I've been looking for you everywhere. Megérkeztek. Victor? I thought you'd left. I couldn't abandon a friend in need. And Lubor is in need at this very moment. Come quickly. Ajaj. Mi történik? Lehet, hogy lefogták a Konrádék a Lubót, elkapták. Aha, nagyon úgy tűnik. You have to believe me. The Akashic are coming. They don't eat, they don't sleep, they don't tire, and they don't care who they kill. They're unlike anything that's come before. There won't be no parley, no mercy granted. We may have saved the town once. Senki nem hisz neki. This is different. I do not ask that you forgive me, but please believe me. If you do not run, you will die. You will all fucking die! De miért kell a fáknak is meghalnia? You'd like that, wouldn't you, bearer?
Yeah, with us out of the way, your kind will be free to claim Dalamil for yourselves. You should run! Run, bearer! Yeah, run! Run! Far, far away! Just go! Ezeknek jobb is, ha meghalnak, én azt mondom. Mármint... Wait. Someone's coming. Stop! You're hurting him! Na most legyen elég. Mert oda megyek, azt felnégyelem az egész népet. A gyerekeket nem bántjuk meg. What did Lubor ever do to you? He solves all your stupid problems and he keeps all of you safe. You know there's nothing he wouldn't do for this town. Who was it who made that cleaver you use every day, Conrad? And what about your counting table, Natalie? Who fixed that? Whose men make sure the streets are clean so all your boots don't get dirty? Who spends all day every day making sure things run smoothly round here? And none of you ever say thank you. Ever. But did Lubor ever complain? Well, does he ever stop smiling? He keeps this whole place going. And you act like it doesn't even exist. A gyerekek mesteriek amúgy ebben. És ez a része amúgy a játéknak ilyen szempontból amúgy tök jó, hogy egy csomószor, hogy gyerekek tudnak olyanokat kimondani, amit itt az emberek amúgy, na mindegy, szóval tudjátok. Lubor, we've heard enough. Wait! We will not run. The town guard will not abandon the very place it is sworn to protect. And I will not give up for lost the stores that we labored so hard to fill. So tell us, how do you propose we deal with these Akashic of yours? Atomot a bestiáknak. Már még nem engem kérdezett, bocsánat. But we will fight. All right then. Fine. Gather round if you don't want to die. Gyönyörű.